sokszínű, mert ugye van török, magyar és több nemzetiség is van itt. Nekem ez így tetszik. Az épület az egy nagyon modern és új épület, tehát nagyon szép lett. A Marif iskola az nagyon jó, és nagyon sok a lehetőség benne. Nagyon szeretem ezt az iskolát, pont azért, mert olyan sokat tudok nevetni, és még amikor iskolába jövök, akkor is olyan, mintha otthon lennék. Szerintem minden gyerek egy olyan iskolában szeretne tanulni, ahol nagyon jó a hangulat, nagyon jók a körülmények és a feltételek, és szerintem nagyon fontos a 21. században, hogy több nyelven tanuljanak, és ezért a nemzetközi környezet szerintem egy ideális terep a gyerekek számára. A gyerekek itt nagyon korán megtanulják azt, hogy türelmesen várni, figyelni kell egymásra, segíteni kell egymást, és a nyelvi kihívások azok pedig olyan szintűek, ami semmilyen más környezetben szerintem nem érhető el ilyen szinten, mint itt. Én a tanárokat nagyon szeretem, mert segítőkészek, és sokat lehet tőlük tanulni. A tanárok nagyon jók, tehát sokkal jobbak szerintem, mint például előző iskolában, ahova jártam. Nagyon megértőek és türelmesek, és tényleg a órák nagyon élvezhetők. A Marif speciális abból a szempontból is, hogy kis létszámú osztályok vannak. Most például egy magyar óra van, családias a környezet, jó a hangulat, ezek a diákok pár hete tanulnak magyarul. Például én magyar vagyok, te magyar vagy? Nem, hanem én török vagyok. Aha. És te? És te, Hala? Szaudi vagyok. Ebben az iskolában egyébként nagyon jó a közösség, hiszen annyi barátot lehet szerezni, akár egy nap alatt is, és tényleg olyan közel vannak egymáshoz a termek, hogy szünetekben is a jó hangulat után egy csomó új embert megismerni. Ezek a gyerekek nagyon-nagyon magas szinten fognak tudni segíteni abban, hogy majd felnőttként a nemzetek közötti együttműködés és a béke az megvalósulhasson. Pont emiatt, mert kicsikoruktól ahhoz vannak szokva, hogy együtt élik az életüket, és látják, hogy alapvetően nem különbözünk egymástól, tehát az értékeket lehet egységesen kezelni. Talán ez a legnagyobb előny. Rengeteg hely van, és most már végre van kémiatermünk, ami ugyanúgy szintén nagyon nagy, és teli van egy csomó menő cucca, például ilyen gépekkel. Az iskola felszereltségéről csak annyit mondhatok, hogy nem kell semmit sem mondani, körül kell nézni. Minden modern, nagyon-nagyon-nagyon jól felszerelt, abszolút új, minden teremben okostáblák vannak, amelyeket használunk órákon. Az íjászat az egy érdekes tantárgy. Most ebbe az évbe jött ugye judó, néptánc, és ezek is szerintem tök szuper dolgok. Hogyha valaki szeretne angolt tanulni rendesen, akkor ide jöhet, mert itt minden nap angol kell beszélni. Nagyon nagy szeretettel várjuk a Marif iránt érdeklődő, de még esetleg bizonytalan szülőket és gyerekeket, jöjjenek a nyitott óráinkra, nyílt napjainkra, mert ott ténylegesen betekintést nyerhetnek abba, hogy vajon az ő gyereküknek ez-e a legmegfelelőbb iskolatípus.